Üdvözlet mindenkinek Sunshine Bay-ből! A mai részben a Bridges & Ports kiegészítő új térképén, a Sunrise Bay térképen fogunk építkezni. Ez a térség tökéletes arra, hogy meghatározzuk a város kapcsolatát tengerrel, és ma pontosan ezt fogjuk megtenni. A fő fókusz ma a kikötő lesz. A kiegészítővel most már igazán nagyszerű összetett kikötői rendszereket is létrehozhatunk. Konténerterminálokat, halászati dokkokat, rakparti ipart, viszont ez sokkal több tervezést igényel, mint azt elsőre gondolnánk. Úgyhogy lépésről lépésre megnézzük, hová érdemes tenni, mitől működik jól, és mik azok a buktatók, amelyeket érdemes elkerülni a kikötő építésénél. De lesz ma még egy érdekesség is, ez pedig nem más, mint a Premetro. Ez tulajdonképpen egy elkülönített pályán futó gyors villamos, olyan, mintha már félig metró lenne, de még a villamos családjából származik. Külön pálya, külön megállók, a felszíni forgalom pedig nem akadályozza, és ami a legjobb, ezt a kiegészítő nélkül is bárki meg tudja majd csinálni. Szóval a mai részben azt is megmutatom, hogyan lehet logikusan és többé-kevésbé esztétikusan fölépíteni egy ilyen premetrót. Induljunk hát neki, kikötőépítés, várostervezés, valamint közlekedési különlegességek Sunrise Bay-ben. Ez az Andrew City Life szokásos hétfői tartalma, már is kezdünk! Kezdjük akkor a mai városépítést. A mai alkalommal, ahogyan ígértem, a kikötőké lesz a főszerep, építeni fogunk egy kikötőt, legalábbis amennyire el tudunk majd jutni ezzel a dologgal. Eredetileg én ide terveztem a kikötőt, de aztán rájöttem, hogy ezzel az a probléma, hogyha megnézzük a vízi utat, akkor itt található a vízi út, ami azt jelentené, hogyha ide építeném a kikötőt, akkor ezeket a területeket itt mind ki kéne sajátítani, és az eléggé nagy költséggel járna. Úgyhogy akkor végül is ezt a területet szemeltem ki, itt már ki sajátítottam a szükséges területet. Ezt egyébként nem tudom, hogy miért így csinálták a CS2-ben, hogy a különböző vízi utaknak is meg kell szerezni a területet, de az is igaz, mondjuk, hogy ahol csak víz van, tehát ahova nem tudsz sehova semmit építeni, ott mind a megszerzésének a költsége, mind pedig a fenntartásának a költsége kevesebb. Mondjuk, hogyha megnézzük ezt a részt, akkor 22.135 pénzbe kerül, és 4.854 a fenntartási költsége, míg hogyha megnézzük ezt a részt, akkor itt már többszöröse mind a megszerzési költség, mind pedig a fenntartási költség. Ennek ellenére mindenképpen készülni kell arra, hogyha te kikötőt akarsz építeni, akkor bizony mélyen bele kell nyúlni a pénztárcádba, legalábbis ebbe a virtuális pénztárcába. Tehát akkor ide fogjuk fölépíteni a kikötőt. A kikötőt azt úgy tudod elérni, hogyha itt a development fán kioldod a water-t, enélkül nem fogsz tudni kikötőket építeni. Az első dolog, amit ki kell választani, hogy kicsi, közepes vagy nagy kikötőt szeretnénk. Én most arra gondoltam, hogy maradjunk a közepes kikötőnél. Ez körülbelül azt a forgalmat fogja kiszolgálni, amely egy közepes kikötőhöz elegendő. Itt ezt rögtön le is zárom, mert a kikötők úgy működnek a játékban, hogy lényegében önálló kerületként, de most nem a kerületet kell meghúzni, hanem majd ezzel a kapuval tudjuk levédeni az egészet. Közben be is pörgetem a játékot, mert elég sok pénz fog kelleni a kikötő megépítéséhez. Itt majd megy tovább, ez az avenue a belváros felé, és itt ez a vasútvonal, ez a csonk, ez majd nagyon jó lesz arra, hogy akár egy pótlólagos kargó terminált létrehozzunk, vagy akár még az is lehet, hogy valahogyan majd bevezettem a városba, egyelőre ezt még nem tudom. Itt terjesszük ki még a Port Avenue-t is,
Nem baj, hogyha kicsit jobb az infrastruktúrája a térségnek, csak akkor ezt az utat másfelé kanyarítom el. Ez lehet, hogy majd így ferdén be tud menni a leendő belvárosba. Nagyjából ide fogom tervezni majd ennek a városnak a belvárosát, és akkor nézzük meg, hogyan tudunk kikötőt építeni. Eddig nem sok kikötőt építettem egyébként, de azt már tudom, hogy az első és legalapvetőbb dolog, hogy lerakjuk a kaput. Közben a 8. szintet is elértük, ami azért jó, mert akkor így bőven lesz pénzünk a kikötőre. Megjegyzem egyébként, hogy ez az a város, ami roppant hálás volt az anyagiak szempontjából, tehát itt azt mondom, hogy csak nem egy pillanatra nem kellett azon aggódnom, hogy tönkre megyek, hogy csődbe megyek, pedig ez is normál fokozaton játszódik, köszönhetően annak egyébként, hogy ezt a hatalmas haltenyészetet idejekorán sikerült fölépíteni, az rögtön az elején jó extra bevételt jelentett. Meg ez lassan megtellik, akkor ezzel azért kezdjünk valamit, mielőtt elkezdünk kikötőzni, és akkor nézzük ezt a kikötőt. Tehát itt láthatóak ezek a portutak vagy kikötői utak. A kikötői utakat, azokat innét is el tudod érni, de minden más kikötői épületet, amire neked szükséged lesz, azokat ebből a menüből fogod tudni elérni, és itt megtalálhatóak a különböző portródok, vagyis a kikötői utak is. Jó, tehát ide kell kattintani, és itt toldalék épületként fogod tudni majd ezeket elérni. Minél több árut szállítasz, annál jobban fejlődik a kikötő, tehát ez ebben a vonatkozásban pontosan ugyanúgy néz ki, mint a City Skylines 1-ben a kerületek, csak itt nem kell meghúzni a kerületet, hanem minden kikötőnek számít, ami a kapun belül található, és ahol ilyen portródok vannak. Ez rögtön kétirányú, lehet egyirányúvá is tenni, és portródokat egyébként máshová is tudsz húzni. Így új úttípust is kaptunk a játékban, a Bridges and Ports-szal, de az a tapasztalatom, hogy inkább itt néz ki jól a kikötőben, tehát annyira, hogyha mondjuk ide húznám, az már nem olyan jól néz ki, de próbaképpen megnézünk egyet, ez akkor így fog kinézni. Építhetünk oda még egy pár gyárat. Viszont, ami nagyon fontos, hogy nem szabad így összekötni az úttal, tehát ennek egy zárt rendszernek kell lennie. Lényegében ez egy hatalmas logisztikai központ lesz, ennek itt egy zárt rendszernek kell lennie, mert amennyiben úgy halad át a forgalom, hogy nem halad át a kapun, akkor az 50%-os hatékonyság csökkenést fog okozni. Kvázi ezt a készítők egyfajta büntetésnek szánták, hogy legyen meg jobban ez a kikötői feeling, és ez tényleg egy ilyen zárt entitást alkosson a városon belül. Zárt és elég hatalmas nagy entitás, legalábbis amekkorára ezt lehet építeni majd. Ami még egyébként tök jó lenne, hogyha lennének ehhez való kerítések is, de nekem az az érzésem, hogy most már csak meg fognak majd jelenni a kerítések is a játékban lassan-lassan. Én ezt már nagyon várom. Elhúzzuk egészen idáig, és akkor itt most jöhet egy ilyen port key. Ez lehetne normál port road is, de a port key azért az tapasztalataim szerint sokkal jobban néz ki, ez a szegélyezett út egészen idáig, elhúzzuk, és akkor most itt, ahol a jelenlegi város határ húzódik, ott be is tudom ezt az egészet zárni. Ez már elegendően nagy lesz majd egy közepes kikötőre. Az úthálózatot alapvetően kialakítom, próbálom úgy, mintha zónázott épületek lennének, hogy minél kevesebb ilyen üres rész legyen.
Alapvetően itt inkább a rácszerkezetű, illetve az egyenes építkezés az, ami beválik a tapasztalataim szerint, meg sok ilyen épületet kell majd lerakni, és ahogyan bővül a kikötő, úgy egyre többet. Úgy nagyjából első közelítésben akkor ez lesz a kikötőnek az úthálózata, és akkor most jön a következő lépés, ami szintén elég költséges lesz, meg kell építeni ezt a darut. Itt található ez a Container Crane, ez egy alapvető épület, több helyre is el lehet helyezni. Rögtön itt látszik, hogy célszerű lesz majd ezt az utat kibombázni, kibontani, mert akkor majd ide is el fog férni egy. Egyelőre indulhatunk persze egy daruval. Fontos az, hogy a darunak mindenképpen ezen a Port Key Roadon kell lennie, vagy akár a Port Roadon, tehát ez szükséges. Most ezt ide lerakom, az első darut, és természetesen ezt is be kell kötni vízi úttal. Ezek a vízi utak baromi szélesek, tehát erre is gondolni kell, amikor területet választasz, hogy ezek a széles vízi utak el kell majd, hogy férjenek, és ez még csak a medium út volt, tehát a wide az ennyire széles. Úgyhogy erre mindenképpen gondolni kell. Most jöhetnek az első épületek. Amiket alapból megkapunk a darun kívül, azok a különböző raktárházak, ezeket le is fogjuk rakni. Ezek különböző típusú termékeket fognak tudni majd tárolni. Itt látható, hogy milyen termékeket fognak tudni tárolni, a gabonától kezdve elsősorban a tömegárukig, akkor ezek már majd a feldolgozott termékeket fogják tudni tárolni, ezek pedig a különböző olajszármazékokat. Ide pont elfér egy, illetve van még ez a bulk storage yard, egy ilyet is lerakunk így rögtön az elején, ezek pedig a különböző bányászati termékeket, tehát fémet, szenet, követ, illetve betont feldolgozott termékként. Ezzel meg vagyunk. A többi épületet majd fokozatosan fogom megépíteni, pénztárcától és szinttől függően 21 féle épületet fog engedni majd a játék. Meghúzzuk a cargo utat, mondjuk ide head-onba, és jöhet is vissza a hajó. Innentől kezdve, ami szükséges, hogy legyen importba, illetve exportba, az ide fog majd jönni. A különböző kamionok, teherautók, azok már be is mennek. Micsoda piros-fehér-zöld kamion látható itt. Ide lerakják a cuccot, illetve majd ami érkezik, felveszik a cuccot, és akkor így fog működni a kikötő. És ezt majd lehet fokozatosan kibővíteni. Most az a szerencsénk, hogy 10 000-es profitunk van, a hajó pedig mindjárt meg fog érkezni. Ez még egy kis idő. Hagyjunk akkor neki egy kis időt, hogy föl tudjon fejlődni, közben pedig akkor én itt fejlesztem a mellette található gyárnegyedet, illetve a város egészét is. Ami egyébként föltűnt, nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, de az irodákra való kereslet az újabb frissítés nyomán szinte teljesen eltűnt, ami elég aggasztó, mert a kisvárosoknak sokszor ez jelentette a mencsvárat, a megélhetési forrást, úgyhogy reméljük, hogy majd akár ezt egy újabb patch-el orvosolni fogják. Jó? És még egyszer mondom, nagyon fontos, hogy itt ne teremtsünk kapcsolatot, mert akkor az felére fogja csökkenteni a hatékonyságát a kikötőnek.
Ez az új rendszer viszont nekem nagyon tetszik, hogy nem kell meghúzkodni a kerületet, hanem lehet így is építkezni. Az meg még jobb lett volna, hogyha teljesen egységesre lesimítom a terepet, de most már akkor ez így van. Nincsen ezzel se semmi baj. Új és szerintem igen kedves járműként jelentek meg a targoncák, amelyek a kikötőn belül dolgoznak, ami, hogyha nem akadozna a játék, akkor még jól is néz neki. És akkor itt szépen jönnek az áruk, amire szükségünk van, azt tudjuk importálni, amire pedig nekik van szükségük, azt tudjuk exportálni. Egyelőre úgy látom egyébként, hogy az import jön be, de ha jól nézem, akkor a fenntartási költség az hatalmas, a bevételt még nem látom, hogy mennyi. De majd előbb-utóbb az is lesz. Lerakjuk ezt a nagyobb épületet is. Itt már gyakorlatilag szinte mindent tudunk tárolni, beleértve a leveleket is. Hogy csináltam ezt a kis szintkülönbséget, semmi probléma. Most már ezekkel a profi gyalogutakkal ezt ki lehet javítani. Elég sokfajta ilyen gyalogutat kaptunk, ahol itt a kék szimbólumot látjátok, ezek mind Bridges and Ports-os gyalogutak, de természetesen ezeknek az alap fából készült változat, illetve az egyszerűbb változata, ez mindenki számára elérhető, akinek nincsen meg a Bridges and Ports kiegészítője. Illetve egyébként akár lehetne ide is gyárépületet építeni, hiszen ugye ez nem kerületnek számít, a kerület jellegét csak az adja meg, hogy itt a kapu az lezárja ezt az egészet, és hát ugye az látszik, hogy mivel több mint 200 000-es a fenntartása havonta, ezt azért nem kisvárosoknak találták ki, ezt a kikötőt. Most egyelőre egy hajóutat indítottam, de a későbbiekben majd beszélhetünk arról, hogy akár több helyről is jöjjenek ide hajók. Itt lehet látni, hogy mennyit sikerült eddig szállítani, ebbe az export és az import is benne foglaltatik. Az első mérföldkő, amikor lehet adni egy másik kaput, ami a kikötőhöz tartozik, az 10 000 tonna, vagyis 10 millió kilogramm szállított áru után jön el. Most egyelőre 1125 tonnánál tartunk. Hello! Tudod, mitől működik ez a csatorna? Igen, tőled. A te kommented, lájkod, illetve feliratkozásod ugyanis segít benne, hogy hétről hétre egyre jobb tartalmakat tudjak készíteni. Szóval, ha tetszenek a videók és érdekelnek a városépítős, tycoon vagy stratégiai játékok, akkor nyugodtan dobj egy feliratkozást. Minden héten új tartalom, magyarul közérthetően, sztorikkal. Hétfőn városépítés, szerdán gazdasági szimulációk, pénteken stratégiák. Játszunk együtt okosan és szórakozva. Írd meg kommentben, hogy te milyen játékokat látnál szívesen a csatornán. Andrew City Life, ahol a minőségi gameplayeket találod. Nézzünk akkor rá a városra. Amit majd még én ide akarok, de ez borzasztóan költséges, az egy városháza, illetve itt már elkezdtem kialakítani az úgynevezett premetro hálózatot, ami nem jelent mást egyszerűen, mint hogy a földbe süllyesztettem a villamost. Itt mutatom, ez már egy egészen kialakult része a városnak, már csak a villamost kéne megkeresni, itt a villamos, és így akadálytalanul tud közlekedni a forgalom zavartatása nélkül. És viszonylag gyakori megállókat raktam le, és akkor ezt a premetro hálózatot a város egészére tervezem majd kiterjeszteni. Most itt ezt rögtön be is építhetjük, és akkor lehetővé válik majd az, hogy még egy megállóval hosszabbítsuk meg az egészet.
már tulajdonképpen ezt meg is lehet tenni. Egyelőre egy villamos vonal van, és majd fokozatosan alakítom ki a többit. Nagyon sokfajta épülettípus van már ebben a játékban. Ebben a városban, bár eredetileg mediterrán városnak terveztem kialakítani, de aztán mégiscsak úgy voltam vele, hogy jobb, hogyha ezt az angol-holland típusú várost viszem. Így használok a legújabb holland épületekből, ezek itt láthatóak, illetve a holland egyetem és holland főiskola, ezek mind-mind egyébként rendkívül olcsóak, úgyhogy már csak ezért is ajánlott letölteni a holland csomagot. Tehát a holland főiskola 350 000 pénzbe kerül, minden más főiskola 500 000 pénz fölött van, a holland egyetem pedig 350 000 pénzbe kerül, és minden más egyetem, hogyha meg akarnánk építeni, akkor milliós kiadással járna. Egyedül a Modern Architect fizetős Content Creator Pack-kel elérhető az, ami 750 000-es. De még az is sokkal több mint a kétszerese, mint a holland egyetem. És az igazság, hogy bőven elég is egyébként ekkora kapacitás. Tehát akkor ez azt jelenti, hogy ide lehet kialakítani a különböző zömmel európai épületeket, illetve parkokat, itt be lehet építeni az egész környéket, illetve nekem nagyon tetszenek a különböző EU-s szolgáltató házak, vagy mixed housingok. Ami örvendetes szerintem, és ezt úgy változtatták, hogy most már nagyjából normálisan lehet lerakni modok nélkül is ezeket a padokat, ez már szinte hozzásimul az úthoz. Még mindig nem tökéletes, de már sokkal jobb, mint volt. Illetve a holland csomaggal szintén elérhetőek ezek a city bollardek. Ezek gyakorlatilag ilyen kis apró dekorációként használhatóak. Szerintem pont ilyen szokott lenni, amikor nem akarják, hogy oda autó behajtson, azért rakják le ezeket. Azért van rendesen forgalmi problémánk, nem fogjuk megúszni majd azt, hogy a buszokat be ne indítsuk, és ami még gond, az viszont tényleg gond, hogy elég sok szemetet sikerült termelnünk, mert hogy nem eléggé gyorsan dolgozzák föl a cuccokat. És az a nagyon vicces, hogy teljes egészében importáljuk az energiát, tehát ennek a városnak még gyakorlatilag erőműve sincsen. Na akkor ezen úgy változtassunk egyelőre, hogy kioldjuk a főbb erőmű típusokat. Itt mindjárt jönnek, ezt ki fogják takarítani. Valószínűleg, hogy hasonló problémával kell számolni, mint a City Skylines egy airport kiegészítőjében. Ott is mindig szemetes volt a repülőtér, akármit csináltam. És azt látom, hogy a hal az hiányzik. Na most halat azt importálunk, vagy exportálunk? Nézzünk csak rá. Hát én úgy látom, hogy többet termelünk, mint amennyit elfogyasztunk, tehát akkor van belőle egy nem is olyan kicsi többletünk, 64 tonnányi. Többen mondták egyébként, hogy nem szeretik ezt az újfajta production fült. Szerintem nagyon jól működik és látványos, mert látom, hogy mi az, ami nyersanyag, mi az, ami feldolgozott termék, azt is látom, hogy hol dolgozzák fel, illetve szemléletesen látszik a többlet, illetve a hiány is. Amiből hiányunk van, az olaj, arra mindenképpen gondolni kell majd, illetve a répa.
vagyis a zöldség, valamint itt a feldolgozott termékeknél is van jó pár, amiből még hiányunk van, például fából, de ez azért van, mert hogy kevesebb fát termelünk, mint amennyit elfogyasztunk. Jöhet ide egy vámiroda, ez 2%-kal meg fogja növelni az import költségeket, és 2%-kal csökkenti az exportból származó profitot. Itt akkor valamit benéztek a készítők, mert ha magam szempontjából nézem, és az importnak a költsége megnövekszik, akkor az nekem nem jó. Nézzük, most vagyunk 17 000-nél, leraktam a vámirodát, ráadásul ide lehet oldaléképületként megépíteni egyszer, és akkor így csak 15 000 lett a profitom. Hát akkor lehet, hogy ezzel nem csináltunk magunknak jót, de szerintem meg úgy igen, csak majd ez úgyis ki fog derülni, hogy hogyan tud ez kinézni. Biztos, hogy kellene majd nekem egy újrafeldolgozó központ, csak az 880 000 pénzbe fog fájni, de biztos, hogy kéne, mert ez így akkor csökkentett hatásfokkal működik addig. Itt közben viszont megcsinálom a leendő premetrónak az útját, ez nagyon egyszerűen működik, csak annyit kell csinálni, hogy le kell venni mondjuk 30%-ra, vagy akár lehet 25-re is, és mondjuk így 30-asra, és nem a baloldali, hanem a jobboldali egérgombot nyomom meg, kimélyítem a terepet, lehet, hogy ennyire nem is kell, és akkor onnantól kezdve, hogy megvan ez a méret, már akkor mehet level terrain-nel, szépen kihúzom, és onnantól kezdve egyébként föl lehet venni 50%-ra is az egészet. És akkor így meg lehet csinálni ennek a premetrónak az árkát egészen mondjuk idáig, és utána is lehet ezt folytatni. Az már ízlés kérdése, hogy itt alagúton vezetem-e ezt át, hogy ne ütközzön az iparvágánnyal. Ugye az iparvágánnyal amúgy sem ütközhet, mert ez a játékban egy ilyen szent tehén, hogy a villamos és a vonat keresztezze egymást. Persze jöjjenek csak el Európa keleti felére, és mindjárt látni fognak ilyen csodákat. Ugye amikor a City Skylines egybe bevezették a trollibuszokat, akkor is elég nagy botrány volt belőle, hogy a trollibusz és a villamos nem tudja keresztezni egymást, aztán pedig megoldották végül. Oké, idéglenesen itt végállomásoztatjuk a dolgot, fogom, beküldöm itt a föld alá, de ez ugye attól is függ, hogy mit enged a játék, mondjuk így, és így, és így. Picit hosszabb az alagút, de ez is működik így, innentől kezdve nem fogja a forgalmat zavarni. A premetro, ez egyébként, amikor egyik hétköznap sétáltam, akkor jutott eszembe, hogy ja, hát így is lehet építkezni, és megyünk tovább, és akkor amíg még nincsen ott az út, vagy a vasút, vagy szabadon eltakarítható, akkor mutatok egy jóval egyszerűbb módot is arra, hogy hogyan lehet építkezni. Látszik, hogy itt csináltam némi szintkülönbséget, de igazából ez nem nagyon fog föltűnni senkinek sem. Ugye itt van egy kétirányú, egyvágányos vasút, meghúzom és ennyi. És
Ez a rendszer arra is nagyon jó szerintem, hogyha bármikor akarok fölötte építeni felüljárót, akkor azt könnyedén korlátozás nélkül meg tudom tenni. És akkor nézzük még a megállók kialakítását, az egy érdekesebb dolog. Több különböző dologgal kísérleteztem, hogy hogyan lehet jól kialakítani a megállókat, de most már szerintem megvan. Ki kell itt ezt először is bővíteni, ez lesz majd a megállónak a helye, illetve annak a rámpának a helye, ahol a gyalogosok föl tudnak majd menni. Fogom, és akár a kicsi utat, akár a nagy gyalogutat használhatom, vagy akár használhatom ezt az újfajta hidat, ami a Bridges and Ports kiegészítővel elérhető, és akkor innentől kezdve már csak annyi a dolgom, hogy csinálok egy ilyet, de mondjuk mivel ez ronda lenne, próbáljuk meg úgy, hogy normálisan kapcsolódik. Még így sem fog teljesen normálisan kapcsolódni, de hogyha azt mondom, hogy akkor levezetjük, akkor így már jó lesz. Ez az egyik oldal, és akkor itt lesz a másik oldal, csak itt még ezt ki kell nekem mélyíteni. Szépen. Így. És lehet, hogy egyszerűbb innét indítani. A kispiszok nem mindig olyan könnyen adja meg magát, meg ráadásul ugye ez így besimul, ettől függetlenül persze át fognak tudni menni az emberkék, de hogyha valami profibb megoldást keresünk, akkor lehet azt is, hogy úgy vezetjük át ezt az egészet, hogy mondjuk ide tudjon simulni, vagy akár így. A dolog az nem tökéletes, de legalább működik. Legalábbis a City Skylines 1-hez képest mindenképpen. Most jöttem rá, hogy akár más oldalból is meg lehet fogni ezt a dolgot. És így. Most akkor megvan az új villamos megálló. Elismerem, ezzel kell molyolni, de így akkor most már ki tudjuk terjeszteni egészen a kikötőig a villamost, illetve a premetrót. Közben pedig a pénzünk is jól följött, szerencsére csak még a szemét problémákat nem sikerült megoldani. Nem baj, már 4000 tonnánál tartunk, de látszik az is, hogy körülbelül egy olyan 25 perce építettem a kikötőt, és közel fél órányi játék is ennyire volt elég, hogy még a második szintig se fejlesszük föl a kikötőt, viszont akkor föl tudjuk ezt pörgetni, mert akkor jöhet ide majd még egy hajó, viszont akkor csináljuk úgy, hogy építek még egy ilyen vízi utat, és itt valószínű, hogy már ezt fogom előnyben részesíteni, hogy ne akadályozzák egymást a hajók, hogy itt külön megépítem neki a másik tengeri folyosót, mondjuk így. Rögtön a kis hülye át is írta magától, mert hogy úgy rövidebb, de nekem pedig ez kéne, hogy jöjjön egy hajó Seven Oaksból is, és így. Ez jó egyébként, hogy meg lehet adni ezeket a waypointokat, mert így akkor könnyebben lehet ezzel dolgozni. Kevesebb az esélye annak, hogy akadályoztassák egymást a hajók. És jöhet is a buszgarázs, valamint a kicsi buszállomás. Meg némi várakozás, mire újra annyi lesz a pénzünk, hogy érdemben tudjunk ezzel mit kezdeni.
Amit még akartam mutatni, eléggé érdekes, hogy ide rakták be a játékban a buszok, illetve a taxik közé, de kikötő nélkül is lehet különböző raktárakat építeni, amik tárolják az árukat. És akkor én meg közben terjeszkedek tovább. Most már egyébként nagyméretű házakat is lehet építeni, mert már elértük a 8. szintet. Nézzünk egy ilyen High Density UK házat ide. Ezt a részt kifejezetten annak tartogattam. És akkor nézzük a buszhálózatnak a kialakítását. Ugye a villamos az jelenleg így fogja át a város, tehát akkor a busznak valahogyan úgy kéne menni, hogy mondjuk itt ezen a terhelt Crescent Streeten keresztül menjen. Nem is lesz olyan nagyon sok megállója, de ez a későbbiekben majd bővülni fog. Behúzom azért a buszsávot is, mert hát itt tényleg elég szörnyű állapotok vannak. Nem is tudom, hogy mennyire fog tudni majd így normálisan közlekedni. Reméljük a legjobbakat, hogy nem lesz nagyon zavarérzékeny a dolog. Viszont akkor trükközök az egyirányú utcákkal, mert ezek ideig, óráig akkor segíteni fognak. Nézzük akkor ezeket a buszmegállókat. Csak nem jó oldalra raktam le. Na VTF, mi történt itt? Most lesz jó, és most lesz jó, igen. És akkor itt ráfordulunk a Crescent Streetre. Ez egy nagyon jó dolog, hogy most már modok nélkül is lehet hídon is építeni a megállókat. Most megelégszünk azzal, hogyha mondjuk idáig tart az egyes busznak a vonala. Nézzük meg akkor mennyire fog tudni ez majd közlekedni. És a színválasztásnál akkor én most arra gondoltam, hogy legyen full fehér. Beindul a White Bus szolgáltatás, és itt már jönnek is szépen ezek a jó kis fehér buszok. És akkor szerintem, amit most meg kéne oldani, az az olajnak a kérdése. Nem csak azért, mert hogy hiány van belőle, hanem azért is, mert az extra profitot jelenthet. És akkor nézzük meg, hogy tankerrel vagy csővezetékkel járunk-e jobban. Szerintem ez a távolság simán letudható csővezetékkel is. A speciális industry között találjuk ezt az offshore oil drillinget, és viszont nem fog ide férni, akkor az azt jelenti, hogy hajna ki kell sajátítani még egy területet. Ennek nem örülök, mert ez jelentős költségnövekedést jelent. A másik dolog pedig az, hogy akkor valahogy ide is be kell húzni mellé az utat. Na ez még hagyján, csak vigyázzak majd, hogy ne kössem össze a kettőt. Viszont ez azért jó, mert akkor ide a fatermelést is meg lehet oldani. Nem lesz jó, és nem is tudom áthelyezni, mert hogy bele fog menni akkor a vízi útba, amit nem akarok. Itt lesz jó. Így már majd el fog férni rendesen. Szokásos útbehúzás. És akkor itt majd, hogyha elérjük a 10.000 tonnát, akár lehet egy másodlagos kikötő kapu is, de egyelőre nem szükséges. Ami még jó tanácsként merülhet föl, az az, hogy érdemes autópálya közelébe rakni ezt a kikötőt. Most még nincsen akkora forgalom, de a későbbiekben majd úgyis kelleni fog ide egy kapcsolat. Ahogyan az előbbi részben már mutattam, kihúzzuk szépen
a mólót egészen addig, míg az emberkék meg nem jelennek. Ez pont és lőn, akkor ezt is megoldottuk. Ide akkor mellé jöhet egy erdészet. Ez akár nyugodtan így is. Nem olyan jelentős a hiány, de ez a későbbiekben majd úgyis fokozódni fog, úgyhogy nem árt, hogyha már most gondolunk erre, hogy ez is legyen. És most már többletünk van olajból. Ami még hiányzik, az a fém, illetve a szén. Akkor oldjuk meg gyorsan ezt is. Jó, és a szemét problémák azok egyre nagyobbak. Ez nagyon-nagyon nem jó. És még messze a következő szint. Akkor következőt fogjuk csinálni. Felkapunk annyi kölcsönt, hogy tudjunk erőművet építeni, és vagy gázerőművel, vagy geotermikus erőművel, akkor ezt megoldjuk, de úgy látom, hogy most a gázerőmű az, ami létező alternatíva lesz, mondjuk lepakolásszuk ide, és most várunk a csodára. Ja, most így akkor vízhiány is keletkezett, persze. Itt még van egy mélységi vízbázis, ez pont jól jött, mert egyet már elszennyeztem. Ezt meg nem fogom. Jó. És szerintem mindjárt helyre fog állni a világ rendje. Nem mondod! Tehát lerakok egy mélységi vízbázist, és az az első dolog, hogy kigyullad. Ez azért nagyon durva. Na, menjetek, oltsátok el? Van egyáltalán tűzoltóság? Ja, van, csak... Hú... Hát azért maradjunk annyiba, hogy hát ilyen pekhes se lehet senki. Na, akkor addig ezt lezárjuk. Mindenkinek lesz vize. Ó, az anyád úristenit neki. Ez most komoly. Rögtön le is égett. Oké. Fú. Hát vannak gondok. Na most. Megnyitom a gázerőművet. És akkor megoldjuk a profit kérdést. Ezzel még a szemét probléma nincsen megoldva, de az import-export problémája az remélhetőleg meg lesz, és közben úgy tűnik, hogy viszont visszajött az irodákra való kereslet, hurrá! Már épülhettek is, és egy enyhe profitot is tudunk most már realizálni. A szemetet azt viszont majd meg kell oldani. Igen, és a magas bűnözés az a probléma még Sunshine Bay városában. Ezzel is foglalkozunk akkor majd. Jó, újra 12 000-es profit. Ezt most ki kéne pörgetni addig, ameddig nem jutunk el oda, hogy végre meg tudjuk oldani a szemét kérdést is normálisan. Maximum az lesz, aminek nem nagyon örülök, hogy majd építünk még egy szeméttelepet. Most viszont még lehet azt, hogy ezt kiterjesztjük, és akkor így lényegében költségmentesen tudjuk ezt megoldani. Ez egy ideig elég lesz, de sajnos nem olyan sokáig. Nem is tudom, hogy mi az, ami ennyi szemetet termel. Jó, költségvetés viszont helyreállt. És akkor jöhet még egy ilyen feldolgozó pont. Gyorsan ezt gyűjtsétek be. Azt nem tudom, miért ekkora a bűnözés. Valószínűleg kevés az egyetlen egy rendőrség. Ó,
hát ja, ez egy picike rendőrség, így már minden érthető. Szerintem most leteszek egy ilyen német típusú rendőrséget, ez is picike, de legalább valamit jelent addig is, ameddig tudunk erre normálisabb megoldást találni. És ugye persze az is a probléma, hogy mivel a forgalom még mindig bődületesen nagy, többek között azért is, mert hogy nincsen elég parkoló, ezért gondok vannak azzal is, hogy rendesen eljusson a kukásautó oda, ahova el kell, hogy jusson. Illetve a tűzzel is vannak problémák, pedig 100%-os a támogatottsága a tűzoltóságnak. Is leégett egy épület, és még ide kéne, hogy eljusson az a fránya kukásautó. Esetleg Nos, azt hiszem, akkor bőven volt építkezés és dráma is a mai részben, és még bőven adódott megoldandó feladat is ebben a városban. Most egyelőre ennyit tudtam mutatni a kikötő építéséből, és úgy tűnik, hogy az, hogy ez teljes pompájában ragyogjon, mint ahogyan a City Skylines-os tutorial videókban lehet látni, még legalább 4-5 órányi munkát bele kell tenni. Úgyhogy ha tetszett ez a videó, akkor kommenttel, lájkkal, feliratkozással ezt jelezzétek, valamint a videó megosztását is köszönöm, és akkor jövő héten folytatjuk az építkezést Sunshine Bay városában, amikor is meg fogjuk oldani reményeim szerint a forgalmi problémákat, valamint a szemét problémákat is. Nem mellesleg pedig a helyreállt költségvetés következtében több pénzünk is lesz, így már jöhetnek majd az igazán nagy épületek. Kedden Surviving Mars Sri Lanka bemutató, csütörtökön pedig Anno 117 stream. Várlak benneteket akkor is. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!